Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. Tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about, so we can dine and spend up all our nose. Let's forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life, so raise your toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, like the movies. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Sziasztok, jó reggelt! Az első éjszaka megtörtént itt Pineda de Marban, a spanyol kempingben. Ahogy látjátok, most lejöttünk a kutyasokkal sétálni egyet. Szerencsére minden rendben van. A tenger már ismerős nekik, már ugye tavasszal, ahogy láttátok a videókból, Hollandiában már futkároztak, csak az északi tenger volt. Hát egy kicsit másabb, de ezt is élvezik. Na, megnézzük a vizet, kiskutyám! Gyertek, nézzük meg a vizet! Krumpletsz, gyere! Oda nézz, krumpletsz! Hát itt a víz! Hát itt a víz, picike! Jajjajjajjaj! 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 Hát sziasztok, pickó, hol a víz? Szia, krumpesz! Jaj! Show you all the lavish things in life, so raise a toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming. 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 Might be the gin that's gone to my head. Gone to my head. Feeling so busy, don't want this to end. Want this to end. Living the moment, I just wanna dance. Just wanna dance. Pull up my card and swipe it again. Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about, so we can dine and spend up all our most. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life, so raise your toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things. Szuper, még egyet. So raise a toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming.
rich people dreaming. Might be the gin that's gone to my head. Gone to my head, feeling so busy, don't want this to end. Want this to end, live in the moment, I just wanna dance. Just wanna dance, pull up my card and swipe it again. Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend our golden motions. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise your toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Sziasztok! Megvolt az első teljes nap itt a spanyol rivérán, Pineda de Marban. Kicsit nehéz kimondani ezt a helység nevet, de megbirkózok vele. Ahogy látjátok, egy kicsit elkapott a nap, ugyanis délelőtt pakoláztunk, még mindent helyre tettünk, utolsó igazítások voltak, és délután, ebéd után pedig lejöttünk, gyere Pici! Lejöttünk a tengerpartra fürdeni, búvárkodni, napozni. Bár napozni sokat nem kellett, mert hihetetlen érzés, hogy van 35 fok, viszont fúj a szél, és az ember nem érzi annyira ezt a meleget, tehát hogy teljesen jó, és a nap az meg ezerrel fog. Közben csak itt a kutyukkal sétálok, de már mutatom is nektek, hogy hogyan, aztán folytatom. Na, be van akadva a lábatok? Gyertek! Krumpli, gyere! Bújj ki belőle, pickó! Úgy, ügyes vagy! Ügyes vagy! Na, itt is vagyok. Szóval megvolt a délután a fürdőzés, napozás, búvárkodás, majd vissza ide a kempingbe, a bázisba. Még a Martin elcsalt engem egy kis medencés bulira. Nagyon jó, mert a kempingben van egy ilyen fürdős blokk, ami azt jelenti, hogy vannak ilyen pálmafákkal övezett, teljes jó környezetben lévő medencék, gyerekmedencék, nem úszómedencék, ez kimondottan ilyen wellness vagy ilyen fürdőmedencék, kisgyerekeknek is, meg normál gyerekeknek is, meg felnőtteknek is akár. És ami a legjobb benne, hogy van benne két nagyon klassz csúszda, és a Martinnal, hát hogyha nem csúsztunk le 100-szor, akkor egyszerre. Úgyhogy nagyon jó volt, nagyon klassz volt. Ugye Martinnak ez a csúszdás dolog sokkal jobban bejön, mert nagyon kellemes a medencének a vize, tele van pálmafákkal, majd mutatok róla nektek képeket, videókat. És ugye nem sós, mint a tenger, meg a tenger azért nagyon hamar mélyül, tehát azt bele kell kalkulálni, hogy a Martin 9 éves, és azért tényleg ez a tenger ez olyan szinten van, hogy bemész 1 métert, már derékig ér a víz, bemész még 1 métert, tehát a parttól 2 méter, és már nem ér a lába. Tehát tényleg ez a hirtelen mélyülő, gyertek Krumpli! Hirtelen mélyülő valami. Úgyhogy ma ez egy ilyen lightos, végre egy pihenős nap volt. Ezt holnap folytatjuk, holnap lesz vasárnap, és akkor hétfőn pedig irány Barcelona, ahol, amit talán már meséltem nektek, sok mindent meg fogunk nézni. Egy kicsit csavargunk, vonattal fogunk bemenni, úgyhogy jó lesz. Most pedig itt sétálunk este a kutyákkal, ott láttak egy kis esőfelhőt, azt néztem a radarképet, hogy itt Barcelona környékén várható eső, mert azért a kempingben, a lakóautónál szépen ki vagyunk pakolva minden klappol, sőt még a kemping olyan normális volt, hogy még hűtőt is tudtunk bérelni külön, tehát plusz hűtőnk van, nem kell a lakóautó hűtőjét terhelni, fogyasztani, úgyhogy nagyon klassz minden. Hát reméljük az eső is elkerül minket, azt láttam, hogy Barcelona környékén elég húzós esők vannak, viszont az 60 km-re van, úgyhogy nem hiszem, hogy minket ez érinteni fog, de hát ha érint, akkor majd bepakolunk úgy, hogy ne legyen ebből probléma. Most pedig mutatom nektek a partot, itt sétálok a kutyusokkal, este fél 9 van, még bőven világos van, szerintem ilyen 10-11-ig, 10-11-ig biztos, hogy világos van, ezt tapasztaltuk. Úgyhogy most sétálunk, és az egész plázs tele van emberekkel, úgyhogy mutatom. Sziasztok! It'll be like the movies, be like the movies.